úgyhogy egyik kezével már így majdnem kitolta az egyik oldalát, tudod, hogy Mi van ott? próbál. Erős csáj. Ott a baba. Nézd csak, ott a baba. Gyere, de Bragi. Nézd, mi? Megnézitek a babát? Nem. Nem kell. Nem kell, baba. Azt tudom, hogy nem is emlékszem arra a Ja, korszakra. kell, akkor szépen egy ilyenekkel. Na, jó, ott a videó. Megszereli a villantokat. Az már úgyse jó, hogy Nem jó. De jó. múltkor felvettél valamit. Nem. Hát, jó, csak ugye az a baj, hogy ezen a tévén az a jel, amit a videód, az már gyenge, és így remeg a kép. Bam, bam, bam. Ez nagy volt. Nagy a lendület. Na, Zoli, ne szívast. Add oda neki. Kicsit csöndesebben, mert a baba eszik, Jó, de jó? megbeszéltük, hogy ide jövünk, és halkan fogsz kiabálni, ugye? Ugye megbeszéltük? Te? Mit szeretnél? Ha? Megbeszéltük? Te se tudod? Kérdeztem valamit, Gyere, Dávid. Dávid. és észre se fogjátok venni azt a kettőt is, ugyanilyen lesz a lev is. Na, mit le van a szád? Zoli, segíts! Segíts! Hát az király. De azt veszem észre, hogy amíg a két szülőt leköti az egyik, addig gyorsan a másik csinál valamit. Igen, már a Dani már ott van. Kelljen rohanni a másikhoz. Tehát, hogy hol az egyik lendül akcióban, hol a másik, hol mindkettő. Ja, jó. Szép dobás volt a csíp. Ide. Mi ez a konterhez tej? Ilyen. Ott van a kezeden neked is. Mi Tudom. ez a gonterhetség? Mert ott lehet újra kikázni. Ott bizony. Szoktak is. Hopp! Átjön a Domi meg a Lili, és nyomatják a bővecskát. Na, a haját húzod? Hát azt nem hiszem, mert Nem? nagyon kicsi a... Jó, mondjuk tényleg. De szatoséró van. Úgy jó, hogy G.I. Joe. Dör? Na, már olvas megint. Ügyesen. De igyekezzél, mert nem bírok el két gyerekkel, tudod? És kacok, 10 perce vagytok itt, azt már milyen kupit csináltak. Hát. Dur. Mondom. Dani, muszáj neked oda fölmászni? Gyere vissza. Viszlát. Kis birodalmi lépek. Igen. Dur. Na jó, esik, nem baj, a seggedben van párnázva. Ja. Na, mit találtatok ott? És akkor kell vagy nem kell? Kell vagy nem kell, fiam? Inkább olyan Aha, kell aha. Erőnködik. Dávid az betámaszta izébe, gyerek etetőszékbe. Egyébként ha tetőszéket akartok venni, így kell vegyétek. 3900. A legolcsóbb, legegyszerűbb, úgyis tiszta csúnya lesz. Persze. És azt tiszta műanyag az egész Dur. takarító. De azt kinéztük, mi ott veszünk. Bedugod a lábát, azt hello. Persze. Ennyi. De nem is kell. Megy a bátyó után. Hát csak ezért lehet kapni ilyen hiper-szuper izéket. Na de hát most nem az a lényeg, hogy Szivacsos, vagy mit tudom én.